Néhány napja szinte az egész Gubodi Park megtelt ovisokkal. A gyerekek nagyon várták már az állatok világnapjához kapcsolódó programot, melyet a Széchenyi úti óvoda szervezett, és amelyen a négy tagintézmény nagy csoportosai is részt vettek. A kicsik szemmel láthatóan nagyon élvezték a programot. Nyuszi, béka, medve, gólya, meg róka, és... Neked melyik feladat volt itt most a kedvenced? A mocsájárás. Az ovisokat játékos feladatok várták. Volt olyan állomás, ahol a nyuszi, máshol a medve, megint máshol a gólya mozgását lehetett utánozni. A kedvenc állatom a őzike. És a rókát tudom, a szarvas, az őzikét, a nyuszit, meg a sünit. A szervezők sok-sok ügyességi pályát is kialakítottak, természetesen mindegyik valamely állathoz kapcsolódott. Mint megtudtuk, a Széchenyi úti óvoda pedagógiai programjában kiemelt szerepet kap a környezeti neveléshez szükséges képességek fejlesztése. Az Állatok Világnapja kapcsán már második alkalommal szervezték meg a játékos programot. Az intézményben több munkacsoport is dolgozik, ezek például a mozgás és a magmarci egészség tudatos munkacsoportok, amik a tagjainak segítségével sikerült megszervezni ezt a játékos délelőttöt, ahol állatos feladatok tömkelegével vártuk a gyerekeket, illetve nagy köszönettel tartozunk a Török János mezőgazdasági középiskolának, mert állatsimogatóval is várja a gyerekeket. A Török János iskola mellett pedig a Ceglédi rendőrkapitányságnak is nagy köszönet jár, tette hozzá Sántal, hiszen a munkatársak állatos feladatokon keresztül beszéltek a biztonságos közlekedésről. Van itt egy kerek táblánk, van benne egy szám. Ugye, mit jelent ez a táblánk? Azt, hogy nem szabad annyira gyorsan menni. Igen. Nagy sikert aratott az a feladat is, ahol az állatok hangját utánozhatták a gyerekek. A cicának milyen hangja van? Az Állatok Világnapi programon meglepetés vendég is érkezett a kicsikhez, Bagoly Ludvig személyében. A Ceglédi Városi Könyvtár ifjúsági könyvtárának munkatársa már második alkalommal csatlakozott az eseményhez. Nagyon fontos, hogy a könyvtár, a gyerekkönyvtár, valamint itt az óvodák szorosabb együttműködésben legyenek. És főleg a gyerekek miatt igazából. Az ifjúsági könyvtárban is kiemelten foglalkoznak az állatokkal. Számos olyan rendezvényt találni, ahol a kicsik és nagyobbak jobban megismerhetik őket. Most is van egy ilyen állatokkal foglalkozó versenyünk, úgymond, hogy lehet ilyen állatos könyveket olvasni. Minden hónapban más-más állattal foglalkozik. Hogyha jól emlékszek, most éppen az állat és az állatkert, illetve az utazás a téma. Szóval ezt így központilag mindig meghatározzák. A Széchenyi úti óvoda programján minden gyerek gazdagodott élménnyel és tudással. Természetesen nem maradt el a jutalom sem a nap végén, és az is természetes volt, hogy senki nem távozott üres kézzel. Nem versenyeztetünk, nem szeretjük ezt a szemléletmódot. Mindenki jutalmat kap, az óvónénik kézzel készített aranyérmeket akasztanak majd a gyerekek nyakába, hogyha az összes pályát teljesítették. A gyerekek, a csoportok külön-külön mindenki pecsétgyűjtő füzeteket készített, saját maguk színezték, készítették erre az alkalomra, és abba kaphatnak a játék végén mind egy-egy pecsétet. A Széchenyi úti óvoda továbbra is sok olyan programot szervez majd, amely a házi kedvencekhez és a vadon élő állatokhoz kapcsolódik.